A miniszterelnök. A Nádasból a Sándor palotába. Kötelességtudatból, a katonák sorsában való osztozás szándékával Bethlen István az első világháború kitörése után azonnal frontszolgálatra jelentkezett, noha parlamenti képviselőként nem kapott volna még behívót. Hol a fronton, hol szabadságon és az országgyűlésben töltött hónapokat. A román betörést követően, mint az Erdélyi Szövetség elnöke, tevékeny szerepet vállalt a front elől elmenekültek visszaköltöztetésében és a gazdaság helyreállításában. A háború végi zavargások Mezősámsondot is elérték. A környékbeli parasztok egy csoportja fel akarta koncolni Bethlen grófot, ezért családjával a Nádason keresztül Marosvásárhelyre, majd Pestre menekült. Eközben 4. Károly lemondott a trónról, és az őszi rózsás forradalom vezéralakja, Károlyi Mihály került hatalomra, akinek Bethlen nem tartozott a támogatói közé. Látva Károlyi kudarcos kormányzását, valamint azt, hogy a környező népek szabadon foglalhatnak el egyre nagyobb országrészeket, megpróbálta egységbe tömöríteni az ellenzéki politikusokat, és megalapította a Nemzeti Egyesülés pártját. Már Károlyi idején ezért rendőri megfigyelés alá helyezték Bethlent, aki a Tanácsköztársaság kikiáltása után azonnal tudta, hogy mint nemzeti érzelmű, konzervatív gróf nem sok jóra számíthat a bolsevikoktól. Bajuszát leborotválva, áruhában, hamis útlevéllel Bécsbe utazott. A többi Bécsbe menekült arisztokratával megalapította az antibolsevista komitét. Kumbéla és a kommunisták megdöntésére dolgoztak ki terveket, felvették a kapcsolatot Károlyi Gyulával és a szegedi ellenforradalmi kormánnyal, valamint az antant hatalmakkal. A Tanácsköztársaság végül a román hadsereg bevonulása miatt bukott meg, Kumbéla és a többi népbiztos egy ausztriai elmegyógyintézetben rejtőzött el, Bethlen és a bécsi emigráció pedig hazatért. Miután az antant kitessékelte a románokat, és Horthy Miklós bevonult Budapestre, Magyarországot is meghívták a béketárgyalásokra. Bethlen a békedelegáció fő megbízottja lett. A tárgyalásokra készülve Erdélyről írt anyagaiban 2 számára elfogadható verziót vázolt fel. Erdély maradjon a miénk. Amennyiben ez nem lehetséges, váljon független állammá. Azonban a békeküldöttség összes erőfeszítése hiába valónak bizonyult. A győztes hatalmak valójában már hónapokkal azelőtt döntöttek a drasztikus országcsonkításról, hogy meghívták volna a magyar delegációt. A Bécsben és Párizsban töltött idő alatt viszont Bethlen alaposan beletanult a diplomáciába. Ekkor kialakított külföldi kapcsolatrendszere hasznára vált a későbbiekben. A továbbiakban az Országos Menekültügyi Tanács elnökeként azt a több mint 400 000 magyart igyekezett segíteni, akik az elcsatolt területekről a Csonkaországba menekültek. Jelentős részüknek ugyanis ezután egy-egy vasúti vagon jelentette az otthonát. Lakásépítési akciót indított el. Ezen kívül több segélyakciót szervezett számukra, például nyári gyereknyaraltatást, amit magánvagyonából is támogatott 100 000 koronával. A békediktátum aláírását követően Horthy kormányzó felkérte miniszterelnöknek. Ám mivel nem tudott egyességre jutni a pártokkal, és olyan összetételű kormányt felállítani, amilyet szeretett volna, végül nem vállalta a megbízatást. Javaslatára a kormányzó Teleki Pált nevezte ki miniszterelnöknek. 4. Károly első visszatérési kísérlete 1921 tavaszán azonban megingatta a kormányt, és Teleki lemondott. Horthy ismét Bethlent kérte fel miniszterelnöknek. A gróf ezúttal gyorsan kompromisszumot kötött személyi ügyekben, majd egy napon belül igent mondott. Bethlen István régóta készült erre a feladatra. Jól lehet, tragikus helyzetben vette át az országot, továbbá nem számíthatott könnyű sikerekre, kötelességének érezte, hogy jóra fordítsa nemzete sorsát, és határozott elképzelése volt arról, hogy ehhez milyen politikát kell folytatnia.